A Húsvét-sziget kráterei. A Húsvét-szigeten több ezer kráter található. A kutatókat nagyon zavarta a kráterek száma. Légfelvételeket készítettek, hogy megértsék, miért ástak a helyiek ennyi krátert, mélyedést. Egyáltalán mekkora munka lehet ilyen sok mélyedés ásása? Észrevették, hogy mélyedések több csoportba sorolhatóak. Tehát valami logika mégis van a mélyedések között. Tehát meg kellett érteni, hogy ha kiásták és ilyen hatalmas munkát fektettek bele, akkor miért tették? A kutatók többségét zavarta a munka volumene. És erre a kis lakosság száma miatt egyre gondolhattak. Az idő. Talán sok-sok ezer éve kellett a hihetetlen sok mélyedés kiásásához. Na de akkor a mélyedések többsége el lenne laposodva az időjárás miatt. Mégis szépen látható csoportok vannak. Maradt a talajmunka. És hát ha szerencse van, és a mélyedésekben talán találnak valami leletet. Először a sziget közepén kezdtek feltárni a mélyedéseket. De semmi. Vagy mégis találtak valamit. De ezt csak 10-12 évvel később kapták meg ajándékul. De ne rohanjunk előre ennyire az időben. Pár geológus kitalálta, hogy a sziget két pontyán óriási kráter van, és az egy vulkán volt. A régészek ezeket nem vizsgálták, mert a helyiek nem voltak hajlandóak oda menni dolgozni. Sőt, azt mondták, hogy senki sem menjen oda, mert jön egy szellem és rontást hoz az emberre. Na, a geológusaink okosabbak voltak. És elkezdték az déli mélyedést felmérni, amit vulkánnak néztek. Páran a második napon kidőltek. És volt egy kérerős, aki 3 napig járta a vulkán kráterét. Aztán ágynak esetek ezek az emberek is. 1 hét leforgás alatt meghalt mindenki. Természetesen egy vírus volt, amire ráfogták a haláleseteket. Közben a légi felvételek kézről kézre jártak, és egy volt katona azt mondta, hogy ezek a felvételek pont olyanok, mint a háborúban a harcszintér felvételei. A gond a méretekkel van. De amúgy totál olyanok a mélyedések, mintha bombáztak volna. De a méretekkel gond van. A lényeg, hogy végül megfejtést a USA kísérleti atomrobbantások telephelyein lévő robbantási nyomokkal azonosították. Sőt, annyira belemerültek a kráterek azonosításába, hogy szétkategorizálták és megtalálták a kísérleti robbantások helyein a megfelelő krátertípusokat azonosítottak. Így a töltetek méretét is nagyjából lehetett azonosítani. Igen, nem pontosan, mert csak a mostani állapotuk alapján lehetett kategorizálni. A valós méretük az idők folyamán lecsökkent a természeti behatásból kifolyólag, de mégis lehetett kategorizálni. A sugárzási mennyiségük is jócskán lecsökkent a kísérleti robbantások telephelyein lévő kráterek sugárdózisához képest. De az arányok megmaradtak. Így egyrételművá vált, hogy a szigetet gyakorlatilag letarolták. Ezeket az USA kísérleti robbantásokat azonosították. Első kisebb méretű kráterek. Ezeket a Tumbles-Nappertest Operations nevű kísérleti robbantások krátereivel azonosították. Tumbles-Nappertest Operations gyakorlat, ahol ágyiból lőttek ki a nukleáris tölteteket.
és közben csapatmozgásokat hajtottak végre. A Desert Rock 4 gyakorlat egy fegyveres erők személyzetét bevonó hadseregi kiképzési program, megfigyelő programokat foglalt magában a Charlie, Dog, Fox és Zorz lövészeteken, valamint taktikai manővereket a Charlie, Dog és Zorz lövészetek után. A taktikai manővereket részben azért tervezték, hogy realisztikus kiképzést biztosítsanak a szárazföldi egységek számára taktikai atomfegyverek támogatására, valamint hogy meghatározzák a gyakorlaton részt vevő csapatok pszichológiai reakcióit. A Dog taktikai manőver volt az első tengerészgyalogsági gyakorlat, ahol éles atomtölteteket vetettek be a gyakorlaton. Operation EVY. Gyakorlat itt már távolról mozogtak az egységek. A töltet neve State Mike. A Desert Rock 4 gyakorlat, az AECDOD közös szervezet. És a légierő különleges fegyverközpontjának, ACC, legtöbb tevékenységének résztvevői számára 13 hetes időszakonként 3,0 rem-gamma sugárzás dóziskorlátot állapítottak meg a második azonosított kráter típus és sugárdózis. Operation Upshot E. A közepes krátereket és azok dózisát tudták azonosítani a gyakorlaton lévő kráterekkel. Az NTS-ben 1953. március 17 és június 4 között végrehajtott Upshot-Knotole hadművelet 11 nukleáris kísérletből állt, ami meghaladta bármely korábbi nukleáris kísérleti sorozat számát. A harmadik azonosított kráter típus Operation Castle. Ez 6 robbantás volt. Név szerint Bravo, Romeo, Con, Union, Yankee, Nectar, a Castle-teszt volt a csúcspontja a szuper, vagy hidrogénbomba 1950-ben kezdődött fejlesztésének. A Shade-Zorz-teszt, az 1951-es Graham-Houche sorozat egyik tesztje, demonstrálta a tartós termonukleáris reakció elindítását hasadási reakció segítségével. Fúziós vagy termonukleáris reakciókat alkalmaztak 1952-ben az IVY hadműveletben a Mike eszköz nagyon erős detonációjának előállítására, de a Mike nem volt szállítható nukleáris fegyver. A Bravo-ban, az első Castle-tesztben a Mike-nál erősebb eszközt teszteltek. A Castle volt az első csendes-óceáni sorozat, amelyben a Lawrence Livermore Nemzeti Laboratórium, EL, biztosított egy nukleáris eszköztesztelésre, amelyet Shade Cohn néven robbantottak fel. Az összes korábbi nukleáris kísérleti eszközt a Los Alamos Nemzeti Laboratóriumban tervezték. A Castle detonációk közül csak a Bravo okozott jelentős, váratlan személyi sugárterhelést. A sorozat első lövése, amely jelentősen meghaladta a várt sugárzási szintet, nagy mennyiségű radioaktív anyagot juttatott a légkörbe. Ezeket az anyagokat a szél felkapta, és a részecskéket sokkal nagyobb területen terjesztette el, mint azt korábban várták. Ez a Marshall-sziget lakosainak, japán halászoknak és a távoli repülőtereken tartózkodó amerikai személyzet szennyeződéséhez és sugárterheléséhez vezetett. A negyedik azonosított kráter típus, amíg szinte a dombok tetejét lemetszette. Operation TA. Az 1955. február 18 és május 15 között végrehajtott Teapod hadművelet volt a CONUS tesztek 5. sorozata.
A sorozat 14 nukleáris detonációjából 2, az Apple 1 és a Vaspöpröim, ugyanazon a napon történt, bár az NTS különböző részein. Az ESS, az egyetlen teapot felszín alatti detonáció, 67 láb, tonna földet nyomott felfelé, ezáltal egy 88 méter széles és 96 láb mély, 33 méter, krátert hozott létre. Körülbelül 8 km messziről figyelték a robbanást. A kép a megfigyelő helyen készült, ami 8 kilométer volt a robbanás helyétől. Az Eisenhower elnök által 1954. augusztus 30-án engedélyezett teapot műveletet. A víz alatti kráterek. Ezzel a gyakorlattal azonosították a víz alatti krátereket. Bár a méretek nem azonosak. De víz alatti robbantás mofózata igen. Operation Wigwam. A Wigwam hadművelet mindössze egyetlen nukleáris detonációból állt, egy mélyvízi tesztből, amelyet a Csendes-óceánon hajtottak végre, San Diegótól, Kalifornia, körülbelül 500 mérföldre délnyugatra. A szerkezetet egy kábellel függesztették fel egy pilóta nélküli uszályról, és 600 méter mélyen, 4000 méter mély vízben robbantották fel. A 30 kilotonna energiájú tesztre 1955. május 14-én, Csendes-óceáni idő szerint 13 órakor került sor. A Wigwam előtt nukleáris fegyvereket teszteltek a légkörben, a föld vagy a víz felszínén, illetve sekélyvíz alatti mélységben. Jelentős érdeklődés alakult ki, különösen a haditengerészeten belül, a mélyvízi hatások vizsgálata iránt, amelynek során egy fegyvert olyan mélységben robbantanak fel, hogy a nukleáris robbanás összes kezdeti energiája a vízben maradjon. Körülbelül 6800 fős személyzet és 30 hajó vett részt a Wigwam hadműveletben. Ők vezették vagy támogatták a kívánt adatok gyűjtésére irányuló 3 tudományos programot. Egy 6 mérföldes vontatókötél kötötte össze az USS Tavasa vontatóhajót és azt az uszályt, amelyről a nukleáris eszközt felfüggesztették. A vontatókötél mentén, különböző távolságokban különféle nyomásmérő műszerek, pilóta nélküli és speciálisan előkészített, tengeralattjárószerű hajótestek, úgynevezett skavká, valamint műszerezett és pilóta nélküli felszíni hajók helyezkedtek el. Operation Red Wing. Ezzel azonosítottak a Húsvét-sziget déli csücskén lévő hegykrátert. Ezen vitatkoztak, hogy vulkán hozta létre vagy mesterséges robbanás. A sugárzás olyan magas mértékű, hogy a vulkán teória értelmetlen. Főleg, ha figyelembe vesszük, hogy a robbanás sok 10 000 éve történt a Húsvét-szigeten. A Red Wing kísérletet 1956-ban hajtották végre a Marshall-szigeteken, konkrétan az Enyuatak és a Bikini atollokon végrehajtott 6. nukleáris kísérleti sorozatként. A sorozat a 17 detonációból állt. A Red Wing hadművelet fő célja nagy hatóerejű termonukleáris eszközök tesztelése volt, amelyeket Nevadában nem lehetett tesztelni. A sorozat egyetlen, nem kifejezetten fegyverfejlesztésre irányuló lövése a Cherokee volt, amelyet egy B-52-es repülőgépről ejtettek le a levegőből. Elsődleges célja az volt, hogy bemutassa az Egyesült Államok képességét nagy hatóerejű nukleáris eszközök szállítására. Az eseményt 15 sajtómegfigyelő követte nyomon,
Ez volt az első ilyen csoport, amelyet meghívtak egy csendes-óceáni nukleáris teszt megtekintésére az 1946-os Crossroads detonációk óta. Számos műszaki kísérletet végeztek mind a 17 detonációval kapcsolatban. Ezek a kísérletek a szerkezetek hozamát és hatékonyságát mérték, és megpróbálták felmérni a robbanások katonai hatásait. A haditengerészet és a tengerészgyalogság személyzetének nagy része Bikini környékén működő hajókon tartózkodott, ellátmányt, evakuálási képességet és egyéb támogatást nyújtva az ottani tesztekhez. A hadsereg és a légierő személyzetének nagy része Enyuetakon tartózkodott. Minden haderőnek volt laboratóriumi szervezeteihez beosztott személyzete, amelyek műveleteit mindkét atollon, valamint a Csendes-óceán más helyszínein végezték. A Bikini szigetén leadott utolsó Red Wing sugártámadás, a TEVA, a személyzet sugárterhelésének növekedéséhez vezetett. A TEVA felhőszéle áthaladt Enyuetak felett, radioaktív kihullást okozva az Enyuetak alaptáborban. Mivel az incidens a sorozat vége felé történt, a személyzet egy része már visszatért az Egyesült Államokba. A megmaradt Enyuetaki személyzet azonban további 2,013,3 mértékű dózist kapott az incidens következtében. Értelmezés: a modern kor atomrobbantási kísérletei csak hasonlatkeresés. De sem az erő és eszközt nem tudták pontosan azonosítani. Bikini-szigeteken a sugárzás már csökkent és alig telt egy 50-60 év. Ezzel szemben a Húsvét-szigeten 72.300 éve történt, és még most is jelen van. Tehát itt több nagyságrendbeli különbség van. Valószínű, a bevetett eszköz is más lehetett, mint a mai modern kor nukleáris robbanó fejei. Gondolom, a technológia más irányba fejlődött, és másféle fegyvereket fejlesztettek ki. Ami még fontos. A tengerben is vannak szobrok szép számmal. Az elmélet, hogy a robbanások röpítették a szobrokat a tengerbe. De ez hibás gondolat. Mert a szobrok egyben vannak. Ha robbanás söpörte volna le a sziget felszínéről, akkor szét lennének töredezve. A megoldás valami sokkal-sokkal nagyobb erő, ami elrepítette ezeket a szobrokat. Mit tudunk, ami ilyen gigantikus erő lehet? Ti tudjátok. Szerintem választ tudjátok. Egy ár, ami nagyobb, mint egy szökőár. Egy vízözön, ami ilyen megfelelő erővel rendelkezik. Ami az általunk ismert legnagyobb erejű jelenség. Nagyon sokat tudtunk meg. A következő videóban ezeket összefoglalom. És mindent a helyére teszünk. Szép napot nektek, sziasztok!